Most így utólag érthetetlenül teljesen antidiplomatikus módon, mert ugye a politika az valamilyen szinten egy kompromisszumoknak a rendszere. Az alapító okiratban illegitimnek tekintette, vagy illegitimnek állította be az egész ellenzéki kerekasztalnak és a nemzeti kerekasztalnak a folyamatát, amit egy politikai párt megalakítása esetén egy utólag végignézve az elmúlt 30 évnek a folyamatát egy nagyon erős simbólnak lehet tekinteni. Itt van. Az 1956-os forradalom és szabadságharc eszményén nem érvényesülnek a meglévő politikai szervezetek programjában és gyakorlatában. Látszólag demokratikus választásokban felülről vezérelt, manipulált folyamatok, amelyek a jelenlegi hatalmi viszonyok korszerűsített formában való átmentését szolgálják. És a lakosságot, az utcaemberét a tárgyalásokban nem vonták be, és tényleges érdekei nem jutnak képviselethez. A Krassó György az események forgatagában szerintem nem gondolta végig pontosan, hogy ő az a plebejus habitusával, ahogy a Molnár Tamás meg a Bokros Péter tehát ezeket akkori alternatív művészeket támogatta, hogy ez az utca embere a hétköznapi megfigyelteket jelenti. Krassó György szociális elképzelésében az volt, hogy itt mindenkinek jóvá tételjük. Tehát hogy egy az egyben, tehát hogy van egy diktatúra, ott van egy határvonal, és akkor hát, pár év alatt történelmileg rövid léptékben az úgynevezett információs kárpótlás vagy igazságtétel megtörténhet. Holott, ugye most már tudjuk, hogy 1945 után jelentős nemzetközi szervezetek érdekelve voltak abban, hogy a második világháborús emberiség ellenes bűncselekményeket úgymond eltusolják, vagy másképp értelmezik, mint hogy az akkori nemzetközi jog valósnak tekintette. Krassó a Magyar Október Párttal gyakorlatilag ahogy megalapította ezt az Október Pártot, gyakorlatilag egy zsákutcába lavírozta magán, és mert az akkori sajtó teljes ide a pártállami kézen volt, és a szamizdat kiadása az úgy megszűnt, hát mint egy népszerű dolog lenni, a beszélő is legitim folyóirat lett, gyakorlatilag egy társadalmi és tömegbázis nélkül hát úgy ott maradt a senki földjén. Pillanat. Valami hangot. Krassó jól érezte. Nagyon jól érezte egyébként, hogy a diktatúra, tehát jól is látta, hogy a diktatúra nagyon sok embert megnyomorított, és nagyon sok embernek ez sokba került. '89-ig a szociális munka Magyarországon intézményesen tiltva volt. Tehát gyakorlatilag nem is lehetett rendes szociális munkáról beszélni, és 10 évvel ezelőtt volt egy televíziónak egy sorozata, amiben a rendszerváltás 20 év után címmel megszólaltak különböző szereplők. Az egyik ilyen szereplő a Hegyesi Gábor, aki annak idején a bajba került szetásoknak munkát adott. Tehát szetások azért nem kerültek börtönbe, amikor kirúgták őket a munkahelyükről, mert volt egy Hegyesi Gábor nevezetű szociális munkás, aki munkát adott
a bajba kerülsz a társuknak. Tesen Széles Gábor cége, a műszer technika is, egy kis szövetkezetként működik. Mi arra következtünk, hogy, próbáljuk megmagyarázni, úgymond az államnak, hogy itt van egy csomó emberi szükséglet, ami nem tud a tanács saját rendszerén belül kielégíteni, és engedje meg, hogy az addig tiltott, vagyis állami monopóliumként kezelt szociális ellátást engedje meg azoknak is, akiket szeretnék csinálni az állami kínzsúlyban. Ebben a házban, aztán 1982-ben megalakult ez a kis szövetség. Így van, pontosan ez volt édesanyám lakása, egy időben indultunk a Szetával. Amikor a Szetához tartozó, mutatnám a már kollégák, 81 év után a Jerzsi Pucsitánból elvesztették az állásokat, és a Szetán betiltották, akkor többen például nálam dolgoztak. Na, tehát a KMK az még a szettársuk ellen is egy hatásos fegyver volt, és Krassó lett az, hogy például Sotot írja és írt cikket a vidéken KMK-val börtönbe zárt emberek érdekében. Még 88-as cikk is szólt arról, hogy KMK-val gyakorlatilag él a pártállam, ugye a rendőrállami módszerekkel, és hogy ez milyen biztos. 88-89-ben. Krassó ugye ezt a folyamatot a 63-as szabadulásától mélyében megélte, tehát végig. Tehát egészen a londoni emigrációig, és London is ugye szót emelt az egyszemélyes sajtószolgálatánval a megnyomorítottakért. Krassót meg a körét sokáig úgymond megpróbálták ugye a széljog felé eltolni. Tehát úgy amikor ugye a rendszerváltás után volt egy narratíva, hogy akik nem fértek bele az új elitbe, vagy akik nem fértek bele az új társadalmi közmegyek,